Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Üdvözöljük Önöket itt a General Motors Hungary Szent Gotthárdi autógyárában. Köszönjük érdeklődésüket az Opel magyarországi tevékenysége iránt. Sziasztok! Üdv újra itt a Klasszik Casting legújabb adásában. Idén ismét bejutottunk a Közlekedési Múzeum raktárába, és egy újabb sorozatot fogunk indítani. De elsőként nézzünk meg egy legendás klasszikust, az első magyar Asztrát. Tartsatok velünk! Üdvözlök mindenkit itt a Magyar Műszaki és Közlekedési Múzeum Kozma utcai raktárában. Én Hézser Péter vagyok, restaurátorok osztályvezető, és a mai feladatom egyik része, hogy ezt az autót bemutassam. Ez egy Opel Astra, méghozzá az első Magyarországon gyártott Opel Astra. 1991-ben mutatták be a típus Németországban, és 1992-ben március 13-án gördült le az első, azaz ez a darab a gyártószalagról. Sok mindenben első ez az autó, ugye a rendszerváltás után ez volt az első Magyarországon gyártott autó. Akik nem nagyon emlékeznek, hogy mi volt a rendszerváltás előtt, hát mi csak autóbuszokat gyárthattunk, a KGST-ben ez a feladatunk volt, és már nagyon várta mindenki, hogy legyen autógyártásunk. És hát ez volt az úgynevezett akkoriban nyugati típusú autó. A gyárat Ernst Hoffmann vezetésével építették és alapították itt Szent Gotthárdon. Ez a gyár, ez 400 embernek adott először munkát, aztán kibővült 600 főre. Ez egy nagyon nagy lépés volt a térségben, meg úgy a magyar gyártás területén is, mert teljesen magas színvonalú és igen jó technikát hoztak ide Magyarországra. Beszéljünk a motorról. Ugye ez a motor Szent Gotthárdon készült, ott nagyon sok technikai újítás volt a gyártás során, a főtengely köszörülést is egy mozdulattal csinálták meg, lerövidítve azt a gyártási időt a tizedére, tehát minden a pontosabb és a tömeggyártás felé ment el, viszont ezzel nyertek nem csak időt, hanem minőséget is. Aztán később készült ebből rendőrségi változat, az már lóerőben is más volt, a felnik másak voltak, a kuplungja más volt, tehát végre volt egy olyan autó, ami ma már nincs, kifejezetten a rendőrségnek készült, 998 darabot készítettek belőle, és nagyon szerették a ladák után. Technikailag a karburátoros verziók után ez a befecskendezős megoldás és a komputervezérelt befecskendezés összekötve ezzel a katalizátoros rendszerrel, amit a lambda szonda is vezérelt, ez már egy teljesen új dimenzió volt, és környezetvédelmileg egy nagyon nagy előrelépés volt, és a motor teljesítményéhez is nagyban hozzájárult. És ugye a forma, ami nagyon elragadó számomra is, ugye van néhány személyes élményem ezzel kapcsolatban. Szerettem volna, én ugye pár szóban azt elmondom, hogy amellett, hogy itt dolgozom, én oktatok autószerelőket és repülőgépszerelőket, azon belül villamosságot, és rengetegszer találkozunk hibakódokkal, tehát a napi munkát ez tölti ki, hogy hibakódokat fejtegetünk meg, és csinálgatjuk az autókat. Hát én vettem a feleségemnek egy fehér Opel Astrát, ami 92-es évjárat, és nagyon kevés kilométerrel, tehát 24 000 kilométer, és mindig megkérdezi, hogy miért akartam én ilyen autót venni. Igazából az autókról később derül ki, hogy mennyire jók és mennyire megbízhatók. Hát akkor már az autó 24 éves volt, de mivel napos szinten hibakódokkal foglalkoztam, ezért sokkal jobb, hogyha már amikor megyek vele, akkor ez nem érint engem. Tehát a hibátlan működés az, ami engem érdekel. Ez az autó olyan jól lett legyártva, hogy ez mondhatom bárkinek, hogy ez tényleg hibátlanul működik, és sok százezer kilométeren át jó társa volt a tulajdonosoknak.
De visszatérünk erre a úgynevezett Einzels tükre, egyetlen darabra, ami a 001-es alvásszámot tartalmazza. Ugye 92-ben, március 13-án, amikor legördült, akkor az autó is első volt, meg a miniszterelnökünk is, a rendszerváltás utáni első miniszterelnök, Antall József vezette le a gyártószalagról ezt az autót, és a gyártószalagról, amikor lejött, a legendák szerint előtte még gyakorolnia kellett, mert nagyon rég vezetett autót, de minden jól sikerült, úgyhogy mindenki boldog volt. Bejelentették akkor, hogy mennyibe fog kerülni ez a jármű, 998.500 forint volt az ára. Azért azt tudni kell, hogy abban az időben még nyugatnémet márka volt azon a részen, ahol ugye először elkezdték 91-ben gyártani ezt az autót, és a gyárat 400 millió német márkából tudták létrehozni, tehát a pénznek más volt a vásárló értéke, de ugyanakkor ez egy viszonylag, ahhoz képest, hogy milyen magas minőséget képviselt, viszonylag olcsó autónak számított, vagy legalábbis az árérték aránya nagyon jó volt, mivel abban az időben 22% vámot és egyéb regisztrációs díjat kellett fizetni a külföldről behozott autókra, és mivel ez Magyarországon gyártódott, ezért ezt a 22%-ot ezt nem kellett kifizetni, így hát elérhető volt sok ember számára, és aztán szerintem senki nem bánta meg, hogy ezt az autót vásárolta. Bochumból hozták az alkatrészeket, tehát semmilyen alkatrészt és beszállítót eleinte nem használtak Magyarországról, majd később aztán bekapcsoltak ebbe a gyártásba kisebb kisipari termékeket, amiket természetesen maximálisan ellenőriztek, de az első darabok azok tényleg még az úgynevezett nyugodt német technikával készültek, és azzal a minőségbiztosítással. Az 1.4-es motort azt később fejlesztették, először 1600 köbcentis motorral jöttek ki a gyártószalagról, és ami még nagyon érdekes, hogy a motorgyártó sor az mai napig működik, és amikor 2012-ben 20 éves volt az Opel Astra és a Szentgotthárdi Opel gyár Magyarországon, akkor ezzel a konkrét autóval elmentek Szentgotthárdra, hogy megünnepeljék a 20. születésnapját itt Magyarországon. Akkor került bele idézőjelben rengeteg kilométer. Mi, akik a múzeumban őrizzük ezeket a kincseket, mi mindig annak örülünk, hogyha egy járművet minél tovább tudunk abban az állapotban megőrizni, ahogyan az hozzánk bekerült. Tehát amikor lekerült a gyártósorról, azonnal bekerült a múzeumba. Most ebben a raktárban van, ahol nagyon szigorú hőmérséklet és páratartalmi követelményeknek megfelelően tároljuk. Ez azt jelenti, hogy a hőmérséklet nem ingadozhat, a páratartalom az 35 és 55% közé kell, hogy essen, és ezzel tudjuk biztosítani, hogy minden alkatrésze a legtovább fennmarad abban az állapotban, ahogy legyártódott. Ugye az UV terhelésre is vannak előírások, hát itt természetes fény nem nagyon van, úgyhogy ez sem fenyeget minket. Most, amikor jöttünk erre a forgatásra, ez egy olyan raktár, amit azért elég rendesen használunk, ami azt jelenti, hogy sokszor kölcsönadunk forgatáshoz, ünnepekhez járműveket. Itt azért van mozgás, és hát némi, nagyon-nagyon finom por rárakódik ezekre a járművekre. Évente 2-ször szoktuk őket megtakarítani, nagyon gondosan. Most azon hezitáltunk, hogy vajon nekiálljunk ezt a nagyon apró port letörölni róla. Hát remegő kézzel csináltam, mert egyszerűen ezek már számunkra ilyen szent grálok, hogy hozzáérni se biztos, hogy kellene. Ugyanakkor másoknak meg más az elképzelése ezekkel kapcsolatban, de hát ugye ezt meg kell érteni, hogy ez a világon ez az egyetlen egy ilyen darab, tehát ezzel nem lehet így ide-oda furikázni. Most, ha jól látom, 878 kilométer van a járműbe. Ugye ebbe benne volt ez a szentgotthárdi születésnap, akkor be is lett indítva ez az autó, tehát mondjuk én, mint Astra tulajdonos, azt mondom, hogy ez nem egy nagy kunst egy ilyen autónak, ez a víz alatt is tudna működni, tehát ez egy nagyon jó konstrukció volt. A gyártásról még annyi érdekességet mondanék el, hogy ez volt az a
nagyon különleges festés eljárással készített karosszéria, ami azt jelentette, hogy összeszerelték a karosszériát, az ajtókat is rászerelték mindent, és utána vitték be egy fürdőbe, ahol megkapta az alapozó festéket, és az új technológia, akkor új technológia, az úgy nézett ki, hogy egy fürdőbe tették, ahol a festékpor pozitív töltéssel rendelkezett, a karosszéria negatív töltéssel, és ez a festékpor minden részhez behatolt, így tudtak vállalni rá 6 év átrosdásodási garanciát. Persze mi már felhasználók azt látjuk, hogy igen, kezdenek a mai Astrák megomlani, tehát a karosszéria az ugye egy gyenge pont, de hát azért eltelt 30 év, tehát azt ne felejtsük el, hogy nem örök garanciás volt az autó. Még egy érdekesség, hogy minden robotizálás ellenére a festését kézzel fújták, tehát a végfázist azt kézzel fújták, akkor úgy gondolták, hogy ez így hatékonyabb. Persze ellenőrizték, hogy a 85 mikronos festék vastagság az mindenütt meglegyen. Én azt mondom, hogy ez egy ilyen nagyon jó kis autó lett. Az idő bebizonyította, hogy borzasztóan megbízható és borzasztóan jó társ, nagyon alacsony költségvetésből egy akkoriban szerintem magas szinten lehetett vele autózni. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!